ha ilyen nehéz a helyzet, és sok tekintetben nagyon sok ember helyzete nehéz Magyarországon, akkor vajon miért ránk szavaznak ezek az emberek? Vajon miért mi nyerjük a választásokat? Vajon miért a Kereszténydemokrata Néppárt, és miért a Fidesz kapja meg az emberek bizalmát? Vajon miért immáron a negyedik választást, a 2010-es parlamentit, 2010-es önkormányzatit, a 14-es parlamentit és 14-es önkormányzatit tekintve 4 alkalommal szereztünk 2/3 támogatást? Mi ennek az oka, ha a helyzet ilyen nehéz? Nyilván nem azért, mert a helyzet jó, a helyzetnek számos nehéz eleme van azért, mert a nehéz helyzetben lévő emberek körülnéznek itt a parlamentbe, meghallgatják önöket, tisztelt képviselőtársaim, és azt látják, hogy csak tőlünk remélhetik, hogy valamit tenni fogunk a helyzetük javítása érdekében. Azt hiszem, minden negyedik választópolgár ment el most szavazni, ugye? Minden negyedik, 21% azt hiszem, az ment el. És annak a többsége valóban a Fidesz-KDNP-re szavazott. Hát 2 millió valamennyi Fidesz szavazat volt. Igen. 500 000-re kevesebb, mint 2010-ben. Jó, de arra a kérdésre válaszolunk, amit Orbán Viktor tett fel. Igen. Hogyha ennyien vannak nehéz helyzetben, akkor mégis miért a kormányon lévő pártot? Hát én azért összehoznám először egy szociológussal, aki számos dolgot meg tudna neki magyarázni. A mély szegénységben élők nem az aktív szavazók, tehát ők azért nem mennek el. Aztán volt egy jó néhány olyan eset, hát nem csak jó néhány, most április előtt, meg most az önkormányzati választások előtt, amikor magát a törvényt úgy módosították, hogy az erősen billenjen a Fidesz javára, és hát ami a legfontosabb, az én véleményem szerint, hogy nincs alternatíva. Tehát nincs egy olyan demokratikus ellenzék, amelyik vonzana a szavazókat, és amelyik alkalmas lenne arra, hogy elfogadható módon mi kellene ahhoz? Gyorsan ezt beszéljük meg. Mi kellene ahhoz, hogy legyen alternatíva? Hát kéne egy olyan fajta jövőkép, vagy a jövőképnek egy olyan fajta ígérete, ami felé igazodni lehet. Milyen személyi állomány képzel szemüge az alternatíva mögé? Mert nekem ez egy óriási problémám, hogy kik volnának azok? Ismeretlen személyi állományt képzelünk, eddig is. Honnan jönnének? Mert a Fidesz nagyon jól láthatóan azt a vidéki embertípust jeleníti meg, Tálai András, Szomba Sándor, Megyes Tamás, és az összes többi idefuttatott vidéki koma személyében, aki egyszerűen boldog, hogy szolgálhat. De ki az, aki baloldalt akar szolgálni? A Mészáros Lőrinc megmutatta a példát, gázszerelő vagy milliárdos lehetsz. Lesz egy újabb casting a baloldalon. De honnan? Hát normális egyetemi oktató nem fogja ezt a rizikot vállalni, hogy most, hát lehet, hogy gyerekei vannak, hát hogy állnak be baloldali jelöltnek? Én még lehetnék, de én meg kereszténydemokrata vagyok, ezért nem szavaztam, mert nincs pártom. MDF-es vagy? Az még mindig. Az, gondoltam, most nézzék, kire szavazok. Hol van itt egy keresztény, meg demokrata? Hát hol egyet van itt egy keresztény? Na ez még címlapos lesz. Hol van itt egy keresztény? Hol van? Hát ott. Egy igazi keresztény, ezt úgy hát, hát erre várok, csak nekem nincs keresztény. Az én pártom az Antal Józseffel sírba szállt. Ezért azóta így ülök és várok, hogy valaki jöjjön már. De szerintem a baloldalon ugyanígy várnak a messiásra, mint én a magam keresztény jobboldaliságommal. Szerintem ők is ülnek, meg én is. Két farkú kutya párt. Nem, most ebben ne csináljuk viccet. Komolyra fordítva, olyan nincsen, hogy ne teremne előbb-utóbb olyan meghatározó szereplőgárda a baloldalon vagy a liberális oldalon nem nőnek ki a földből. Ismeretlen nevek, használható gondolkodású emberek. De se a jobb oldalon, se a baloldalon nem látok hiteles embereket, akikre azt mondanám, hogy ez az én emberem, hát ez meg legyen a baloldalé, de elismerem valamiért. Hát mondd meg, mit, hol? Azt kell látni, hogy Orbán Viktor valamit megérzett, ami ott volt a levegőben, és mindenfajta politikai pálfordulással, köpenyekfordítással levéve ezt jól kommunikálta. Az ő ígéretén kívül ma más ígéret nincsen, pedig itt van nagyon sokakban és nagyon sokunkban valamiféle kósza, rendezetlen, szervezetlen elképzelés a tekintetben, hogy ennek az országnak milyennek kéne lenni. 10 év múlva, 20 év múlva az itt élőknek mit kéne csinálni, merre fele kéne törekedni. Amíg ezt valakik nem képesek
vonzó formában, érthető formában, az emberek szívének és tudatának megfelelő szinten kifejezni, addig nem lesz, Orbán Viktor ajánlatának nem lesz versenytársa. Hogy ez mennyi ideig fog eltartani, fogalmuk sincs, a Kádár rezsim is nagyon sokáig tartott, és ha belegondolunk, hányan nyugtattuk magunkat abban, azzal a 70-es, 80-as években, hogy hát nézzünk körül, nézzük meg Csehszlovákiát, nézzük meg az NDK-t, nézzük meg Romániát, hát azért még mindig itt a legjobb. Na jó, de hát ugye pár hónapja Eurostat adatok alapján összeállították az életminőség listát az Európai Unióban. Hát Bulgáriában csak mögöttünk. Ebben az életminőség vizsgálatban a megtakarításoktól kezdve az egészségügyi szolgáltatásokon keresztül. És azért mondod, mert ez katalizátor lesz, helyet. És előbb-utóbb de erről még a baloldal sem beszélt. Az, hogy Orbán Viktor nem néz szembe a tényekkel, az egy dolog. Nem érdekes, hogy beszél a baloldal. Az az érdekes, hogy te már tudod, mert elolvastad, és amíg ez el fog jutni, elnézést Mari néniig, aki ezt érezni fogja, akkor kezdődik a történet. De már nem érzik. De már érzik szerintem. És nem jut el. Igen. Ott vitatkoznék Zsuzsában, amikor azt mondta, hogy a Fidesznek kedvező választási rendszert fogadtak el. Úgy pontosítanám, hogy a győztesnek kedvező választási rendszer van érvényben. Aki a legerősebb párt, az tud ebből profitálni. És itt jön az, amiben szerintem egyetértünk az asztalon, hogy a baloldal most olyan állapotban van, hogy nem tud többségbe kerülni. Ugye itt van több forgatókönyv, az egyik a lengyel példa, ami 10 éve Lengyelországban már van, hogy a baloldali pártok egymást húzzák vissza, egymást oltják ki, és ezért van egy mérsékelt jobboldali alternatíva, ami a szükséges lábjegyzetekkel együtt Magyarországon, mint a Fidesz lehetne, és van egy radikális alternatíva, ami pedig a Jobbik lenne. És ez a kettő váltakozik, ez a kettő versenyez a szavazókért, míg a baloldal nem tud érvényre jutni, és amit a szerkesztő úr mondott, hogy hol a személy alternatíva, hogy itt ez a tavaszi kampányból, vagy a tavaly szeptemberi mondatot lehet felidézni, mindenki vonja vissza a személyes ambícióját, hogy az én személyes ambícióm érvényesülhessen, és ugye itt Fodor Gábor és Gyurcsány Ferenc megmondták, ők azt mondták, hogy ők visszavonultak egy évet, két évet, és várták, hogy jöjjenek az újak. Nem jöttek, ezért ők kénytelenek voltak visszatérni, és ők folytatták. Én ugyanezt gondolom, hogy lehet, hogy most 2,5 évig, 3 évig halkabbak lesznek, egymást vízilabdás módjára fent dobálják a labdát, lent meg rugdossák egymást, de ha 3 év múlva, 17 tavaszára nem lesz ez az új alternatíva, akár külföldről visszatérő emberek, akár új emberek. Ha csak úgy nem, tényleg ez eszembe se jutott. Hát Észtország így oldotta meg a rendszerváltozást egyébként, hogy külföldről, Amerikából visszajöttek az emberek, akik 45-ben vagy 44-ben elmentek, és akik visszajöttek Észtországba, azok csináltak egy tuti országot. Tehát van mindig van alternatíva, csak ezek a hazai baloldali pártok ilyen körzővel, vonalzóval tervezgetik a politikát, és csodálkoznak, amikor ez a valóságban nem ültethető át. Két dolgot szeretnék, két apróságot megemlíteni az egésszel kapcsolatban. Az egyik az, hogy ez a sorozatos nyerés, ezt én is úgy képzelem, hogy Orbán Viktornak igaza van, mert hogy ez nem véletlen. Valamit ő tud, vagy az a politika, ami megvalósul, az olyan érzékeny pontján találja el azokat a magyar embereket, akik tudatosan mennek el szavazni, azért, mert tetszik nekik. Tetszik nekik, hogy megmondják számukra azt, hogy melyek az érvényes trendek, mihez kell tartani magukat. Tehát lehet, hogy az a demokrácia, ami elért bennünket 25 évvel ezelőtt, az nagyon sok zavart okozott, mármint, hogy ilyen nehezen megélhető dolgot, és ez az ígéret, amit most kaptak, most már 5. éve gyakorolják, mert azért az első Orbán kormány idején ez nem volt ennyire szerintem érzékelhető, hogy semmivel nem kell foglalkoznod, minden el lesz intézve, viselkedj rendesen. Ez alapjában véve bejön nagyon sok embernek, meg nagyon idegesítő, sokkal fokozottabban idegesítő, mint amit el tudott volna képzelni, mert már megszokta, hogy nem így kell élni. De a siker szerintem ezzel is magyarázható, hogy nagyon érdekes kommunikációkat kapnak, amelyek azzal kapcsolatosak, hogy a magyarok így meg úgy, a nemzeti önbecsülés visszanyerése. Fogalmam sem volt, mert nekem ezzel nem volt személyes problémám, és kollektíven se éltem még meg, hogy a Havasnak vagy a Horvátnak az, hogy mi magyarok el vagyunk nyomva, ez megért élmény lett volna, de... Most, amiket megtapasztalunk 5 év óta, ez bizony bejön az emberek számára. Nagyon erősen bejön. Erre nincs hát alternatíva. Egyetlen gondolat, nagyon érdekes, egy színész említette nekem, később nemzetszínésze lett, sajnos már nem él, hogy elmennek tájolni.
és elkezdődik az előadás, és úgy próbálják az igaz művészetet, és látják, hogy abszolút halott a közönség, hazott a nézőtér. Hát, hogy legyen valami kis hangulat, akkor elkezdik ezt a segreülős, mit tudom én ilyen, és akkor minden föléled, létrejön a kapcsolat a közönséggel. Tehát valószínűleg a mostani politika is elkezdett ilyen értelemben, ha tetszik úgy, a népnek játszani, amit lehet, hogy bizonyos emelkedett szempontból mi nehezményezünk, meg az emberi, meg a politikai, meg a társadalmi értékek szempontjából nem tartunk méltónak, de úgy tűnik, hogy van ma olyan politikai szolgáltató, aki ezt hajlandó megcsinálni, és lehet, hogy ideig, óráig, de sikere van vele. Jó, a következő film.